Halleluja, csak nyugodtan áldjátok egymást. Semmi nem lenne jó, belétek szorulna, úgyhogy nyugodtan, ami van, azt adjátok tovább, jó adni. Halleluja. Nagyon nagy szeretettel köszöntelek benneteket még egyszer az Úr Jézus nevében. Nyugodtan, ha meleg van, nyissatok ajtót, mert meleg van, gondolom így, ahogy nézlek benneteket. Eléggé jó a fűtés, testvérek. Gyakoroljátok a hiteteket, hogy adjatok hálát a melegért. De meleg van, tényleg, de nyitunk ajtót. Egyetlen egy igét engedjetek meg, hogy felolvassak a Kettő Királyok könyvének az 5. részéből, és ezzel szeretnélek bátorítani benneteket a mai igehirdetésre, a mai igének a befogadására. Van egy ember, Naamán, aki lehet mondani, hogy egész jó szituált ember volt, és egyetlen egy fogyatkozása volt, hogy abban a korban egy olyan betegségben szenvedett, ami gyógyíthatatlan betegség volt. Ráadásul ezzel a betegséggel nem kellett nagyon vigéckedni az utcán, nem kellett nagyon közösségbe menni, egy elzárt, elszeparált életet élt, és így azt a fajta, az egyik oldalon ott volt a teljesség az életében, a másik oldalon pedig ott volt a bujkálás, a nagy semmi az életében. És valahogy elfognak egy kis leánykát, aki ad egy tanácsot, hogy itt nem messze a szomszéd országban van egy srác, egy proféta, aki erre specializálódott, tehát így olyan istene van, akinek ha adja a dicsőséget, akkor ilyen betegségeket meg tudja gyógyítani. És elmegy ez a fiatalember, fölpakolja magát mindenféle dolgokkal, és elmegy Elizeus elé, és Elizeus a következőt mondja neki. Elizeus nem is megy ki, csak kiküld egy követet, és azt mondja neki, Elizeus egy követet küldött hozzá ezzel az üzenettel, menj el és fürödj meg 7-szer a Jordánban, és megújul a tested, és megtisztulsz. Akkor megharagudott Naamán, elment és azt mondta, íme én azt gondoltam, hogy kijön hozzám, és elém állva segítségül hívja az Úrnak, az ő istenének nevét, kezével megérinti a beteg helyeket, és úgy gyógyítja meg a kiütést. Hát nem jobbaké Damaszkusz folyói, Abáná, a Párpár Izrael minden vizénél? Hát nem fürödhetek meg azokban, hogy megtisztuljak? Azzal megfordult, és nagy haraggal elment. De hozzámentek a szolgái, és azt mondták neki, atyám, ha valami nagy dolgot parancsolt volna neked ez a proféta, vajon azt nem tetted volna meg? Mennyivel inkább megteheted, amikor csak azt mondja, hogy fürödj meg, és megtisztulsz? Történetet nem olvasom tovább, de amerikai happy end-es sztori a vége. Megtisztul. Mit szeretnék ezzel csak néhány mondatban mondani nektek, hogy nagyon sokan, én köztük voltam, és talán még sokszor köztük is vagyok, mindig amikor az Isten elé jövünk, akkor valami bődületes nagy gurítást várunk. Tudjátok, ez olyan, amikor bulingozol, és telibe lököd az összes bábut, akkor kiírja, hogy strike, már nem az a fajta strike, csak ezt írja ki, meg csilingel, galangol, és mindenki, aki ott borozgat, pálinkázgat a bulingterembe, az fölkapja a fejét, hogy van egy, aki akkorát gurított, hogy telibe vitt mindent. És nagyon sokszor úgy megyünk az Isten elé, hogy mindig Istentől várjuk ezt a telibe gurítást. Volt olyan időszak az életemben, hogy el nem tudtam képzelni, hogy az Isten jelen van akkor, ha valaki nem dobja magát hanyatt, nem csinál egy pár produkciót, nem megy fókába oda-vissza. Tehát, hogy valami jelenség legyen, mert az Isten nem jön csak olyan némán és csak olyan diszkréten. És tudjátok, ez a Naamán barátunk is, akinek lehet, hogy rengeteg dolgot látott az életébe, de ha belenéz, belegondoltok, ő neki semmi más esélye nem volt, csak hogy bármi, mert mindent megpróbált, gondolom, hogy meggyógyuljon ebből a betegségből, őneki egyetlen egy esélye volt, hogy valóban igaz az, amit erről a profétáról, és különösen a profétának, az Istenéről mondanak, hogy tényleg képes meggyógyítani. És nagyon sokszor látjátok, ez a személy is odament, és valamit várt, hogy majd kijön valami hatalmas nagy ember. Sokszor látom mostanában ezeket a nagy szolgálókat imádkozni, és akkorát csapnak rá tenyérrel a másiknak a homlokára, szóval hogy nem csodálom, hogy dob egy hátast. Tehát attól én is dobnék. És hogy mindig várják az emberek a nagy jelenséget, és tudjátok, sokszor meg kell emlékeznünk arról, és az a jó, ha mindig megemlékezünk, hogy a legnagyobb gurítása Istennek az ő beszéde volt. Ennél nagyobbat ne várjál. Ennél nagyobb nem lesz.
Tehát ez a legnagyobb dolog, amit kimondott a száján, az ő beszéde, az igéje, a szó, ami kijött a szájából, ami nem emberi beszéd, és képes volt ezt a beszédet beletölteni emberi testbe, képes rá. Azt mondja, hogy a fia lett, a testé lett ige, az élő, két lábon járó ige. Hogy sokszor úgy vagyunk vele, láttam mostanában egy karikatúrát, mikor felszól egy ember az Istenhez, hogy Istenem, segíts nekem. És akkor a mennyből lenyúl egy kéz, és átad egy Bibliát. És akkor az ember ilyen durcásan néz, hogy ő segítséget kért. De azt kell megértenünk, és talán lehet, hogy érdemes néha egy ilyen teljes formatálást csinálni az elménkben, a szívünkben, a gondolkodásunkban, hogy a beszédén keresztül Isten mindent odadott. Minden benne van abban a beszédben. Abban benne van minden, amire te számíthatsz. Minden, ami jó, ami tökéletes, az Isten beszédében benne van. És ezért, amikor Isten beszédét olvassátok, akkor ne kipipáljátok, hogy olvastátok, vagy amikor Isten beszédét hallgatjátok, akkor ne kipipáljátok, hogy hallgassátok, hanem keressétek, mert abban a beszédben Isten mindent belefogalmaz, mindent beletesz. És én tudom, hogy a mai esti szolgálónk is ilyen, hogy engedi, hogy Isten mindent beletegyen, és használja a száját. Tudjátok, a legjobb prédikátor nem az, aki meg tud mutatni mindent, hanem a legjobb prédikátor az, amikor elkezd beszélni, odaadja a száját Istennek. Így lecsatolja, odaadja, és azt mondja, hogy tessék, te harapj, te simogass, te beszélj szelíden, te incs ezen keresztül, hogy azt tedd velem, amit akarsz. Ezért nagy örömmel és szeretettel, nem kell bemutatnom, csak üdvözlöm, mert ismeritek nagyon sokan Bojki László testvérünket. Én kétszer találkoztam már vele, de olyan érzésem van, mintha mindig itt ült volna. Úgyhogy Laci, majd ráírjuk erre a székre a nevedet, hogy Bojki László, úgyhogy bármikor jössz, kérlek, szolgálj Isten igéjével felé. Amen. Halleluja. Gyertek fel, testvérek, énekeljünk egy dalt. Egy ige motoszkált bennem, az a személy írta, aki Pál apostol, aki eléggé zabos típus volt, és szóval ha Pálra gondolok, akkor nem egy olyan kedves ember jut eszembe, hanem az, aki megmondja a tutit, és bemegy az oroszlán barlangba, és oda mond mindent. Szóval egy ilyen megmondó, nem véletlenül nem egy házas embert választott például Isten elmondani a házasságnak a mélységeit. Mert ő kiállt, és úgy, ahogy kapta, elmondta. És tudjátok, hogy Laci beszélt, ez az ige jött fel bennem, Róma 12-ben mondja Pál az első verstől. Figyeljétek a brutális, kemény srácot. Szóval így látom magam előtt, hogy szinte letérdel a hallgatóság előtt, és mondja, hogy kérlek azért titeket. Tudjátok, mikor egy kemény ember úgy kezdi a szavát, hogy mondatát, hogy kérlek, arra figyelj oda. Ha apád katonatiszt volt, és úgy kezdi, hogy kérlek, figyeld oda, mert apád megváltozott. Tehát a kérlek az már az egy fontos szó. És azt mondja ez a Pál, hogy kérlek azért titeket, testvéreim, Isten irgalmára, hogy szánjátok oda a testeteket élő szent, és Istennek kedves áldozatul. Ez a ti okos Isten tiszteletetek. És ne szabjátok magatokat a világhoz, hanem változzatok el az elmétek megújulása által, hogy megítélhessétek, mi az Isten jó, kedves és tökéletes akarata. Tudjátok, mi mutatja meg az Isten kedves, jó és tökéletes akaratát? Hogyha ez a gombóc itt a nyakunkon, ez képes megváltoztatni a szokásait, képes megváltoztatni az elképzeléseit, képesek vagyunk Isten akarata szerint gondolkodni. Amit mondott a Laci, hogy igen, neked van igazad. Minden ellene szól, hogy Istennek van igaza, de igen, neked van igazad. Mégis neked van. Képes vagyok megváltoztatni, mert egyedül csak így értetem meg, hogy mi Istennek a jó, kedves és tökéletes akarata. És ez a legnehezebb dolog. Van, akinek nagyon könnyű lefogyni. Hát tudom, hogy sokan nem így vagytok vele, de valakinek nagyon könnyű. Viszont meghízni piszok könnyű. Egy karácsony, egy húsvét, és 3 évet dolgozol rajta. Sose értettem, hogy miért megy le 3 kiló 1 év alatt, és miért jön 3 kiló föl 2 nap alatt. Jó kiszúrt velünk az Isten, nem? Sokkal keményebb ledolgozni. És olyan csodálatos ez, hogy ez a kemény ember, aki annyi mindenen keresztül ment, egyszerűen letérdel, és szinte könyörög, és azt mondja, hogy ilyen szavakat használ, hogy testvéreim,
kérlek benneteket, az Isten irgalmára, kérlek, változtassátok meg a gondolkodásmódotokat. És én azt gondolom, hogy az az időszak van ma a hívő életünkben, amikor sok mindenen keresztül mentünk. Volt itt mindenféle mozgalom, mindenféle rendszer. Talán egy valami nem volt még, hogy megváltoztassuk a gondolkodásmódunkat, hogy megértsük, hogy mi az Isten jó, kedves és tökéletes akarata. Erre bátorítalak benneteket. Laci, nagyon köszönjük a szavaidat. Nekem nagyon jól esett. Régen ültem már így a feleségem mellett, úgyhogy gyere sűrűbben, légy szíves. Annyira jó nektek, ott ülhettek az asszony mellett, értitek, még én itt cseszem a rezet. Ti meg, én meg most ott szóval úgy hiányzik. Ez egy jó dolog. De legalább már ilyen jól ültök, akkor fontos, hogy az ige megváltoztasson bennünket. Úgyhogy nagyon örülök, hogy eljöttetek. És mindenkinek kívánom, hogy Isten kegyelmét, jó és tökéletes akaratát meg tudja érteni, de ehhez a buksiba változásoknak kell történnie, és a szívben is természetesen. És ezt kívánom mindegyőtöknek, hogy az Isten az igéjét különben nem arra adta, hogy mások meggazdagodjanak belőle, és sikeres gyógyító szolgálatot érjenek el, hanem az Isten az igéjét azért adta, hogy benned és bennem az erőtlenség, a gyávaság, a félelem, és minden, ami elválaszt Istentől, az le tudjon rombolódni. Az Isten érted adta az igéjét, és az erejét is érted adta, és a Szentlélek sem azért jött, hogy némelyeket csak kiemeljen, hanem hogy elvezessen bennünket minden igazságra. De ne felejtsétek, hogy azt mondja az ige, hogy elvezessen. Nem ugráltatjuk. Régen áhítattal, tátott szájjal néztem, akik ugráltatták a Szent Szellemet. Oda mész, oda ülsz, ráülsz, megállsz, jössz, mész. Ó, mondom, micsoda varázslók ezek. Istenem, ha én is varázsolhatnék egy kicsit. Soha nem adta meg az Isten egy pillanatra sem. Most már hálát tudok érte adni. Mert rájövök, hogy ez fordítva működik. Mert a Szentlélek jön, ahonnan jön, fúj, ahonnan fúj. Nekem csak egyetlen egy lehetőségem van, hogyha valaki megmondja a tutit, hogy honnan fúj, beugrok elé, és amíg fúj, addig ott maradok a szélben. Ha nem fúj, akkor majd várom. Egyszer csak talán újra fúj. Egészen más, amikor megváltoztatjuk a gondolkodásmódunkat. Úgyhogy erre bátorítalak benneteket. És énekeljünk el egy dicséretet. Ha kellően elzsibbadt a hátsótok, akkor nyugodtan álljatok föl. Ha még bírjátok, akkor üljetek. Vagy aki le akar feküdni, feküdjön, teljesen mindegy. Énekeljünk el befejezésül egy dalt, és kívánjuk, Laci, az életedre Isten áldását, és bízom benne, hogy egy dolgot kérek tőled, hogyha az Úr bárhol jársz, és ad üzenetet a szívedbe nekünk, és valahogy az összekötöd a Dombováról, akkor ülj be a kocsiba, és megtankolunk, megetetünk, megitatunk, gyere! Ezt meg tudjuk ígérni, úgyhogy kívánjuk, hogy Isten áldjon meg gazdagon, és köszönjük az igéket. Nektek is köszönöm, hogy eljöttetek, és énekeljünk el az Úrnak egy dalt. Ha hoztatok jókedvű adományokat, hátra leraktunk egy kosarat, ha még nem jókedvű, akkor kérlek, hogy vigyétek haza. Semmiképpen ne hagyjátok itt, mert azzal nem tudunk semmit csinálni. Az Úr áldjon meg benneteket, és őrizzen meg benneteket. Dicsérjük.